Reményik Sándor, templom és iskola. Ti nem akartok semmi rosszat. Isten a tanútokra jár. De nincsen köztetek egy se, ki a szent harcot ne állaná. Ehhez Isten mindannyitoknak vitathatatlan jogot ad, ne adjátok a templomot. A templomot és az iskolát. Ti megbecsültök minden rendet, melyen a béke alapul. De ne halljátok Isten igéjét soha többé magyarul. És gyermeketek az iskolában ne értse szülője szavát. Ne hagyjátok a templomot és az iskolát. E templom és iskola között futkostam én is egykoron, s hűtöttem a templom falán kigyulladt gyermekhomlokom. Azóta hányszor éltem át ott lelkem ifjú, zsengett tavasz korát. Ne hagyjátok a templomot. A templomot s az iskolát. A koldusnak, a párjának, a jöttmennek is van joga Istenéhez atyái módján s nyelvén fohászkodnia. Csak nektek kínálgatják templomul az út szélét, s az égbolt sátorát. Ne hagyjátok a templomot s az iskolát. Kicsiny fehér templomotokba most minden erők tömörülnek. Kicsiny fehér templompadokba a holtak is mellétek ülnek. Nagyapáink, nagyanyáink. Szemükben biztatás vagy vád? Ne hagyjátok a templomot. A templomot és az iskolát.